Szívesen megnéznék tőled egy videót a szuperkockáról, szerintem nagyon sokan azt sem tudják, hogy létezik. Ezt én is pontosan ugyanígy gondolom, már nagyon rég tervben van ez a téma, de csak most jutottam el odáig, hogy ezt egy rövid videóban kifejtsem. Szóval ebben a videóban a Magyarországon található, azon belül pedig a Mátrában található szuperkockáról lesz szó. Mint az lenni szokott, általában olyan témákkal foglalkozom, amelyekről nem sok mindent tudunk, nincs túl sok információnk róla, mert hogyha lenne, akkor már nem beszélhetnénk rejtéről, és alapból nem készülne róla videó sem. És akik már most azt gondolják erről a témáról, hogy az egész egy nagy fikció és úgy kamu, ahogy van, igen, általában tényleg a történetek nagy részének, a bemutatott történetek nagy részének semmi köze a valósághoz, viszont ezt a témát, a szuperkockát honfitársaink, magyar barlangászok a saját szemükkel látták, tapasztalták és áttélték. És nem azt mondom, hogy csak azért, mert magyarok, ezért el is kell nekik hinnünk mindent, viszont itt nem gyerekekről, itt nem csak jókedvükből kitalált történeteket mesélő emberekről van szó, hanem magyar barlangszakértőkről, ráadásul az egyik sztoriban még a magyar mentőszolgálat tagjairól is. Szóval ezek alapján mindenki döntse el, hogy egy valós történetről, vagy egy meséről van-e szó. És ennek próbálok én is utána járni ebben a videóban, és a tények ismertetése után döntésre jutni. Hogy ez egy valós eset, vagy sosem volt több egy mesénél. Lássuk. A téma ismertetése előtt néhány mondat a környékről, mert szerintem így, hogyha vizuálisan is látjuk, hogy merre járunk, így azért könnyebben érthető lesz a sztori. Haladjunk délről, vagyis alulról felfelé. Csörgőjük barlang, itt található a szuperkocka. Ágasvár menedékház, ide is szólni kell, jelezni kell ide is, hogyha esetleg lemegyünk a Csörgőjük barlangba. Ágasvári hegycsúcs, itt valamikor még annó egy vár állt, amiből már szinte semmi sem maradt, és van itt még valami, török lábnyom. Ezt persze nem szó szerint kell érteni, mert azt tudjuk, hogy a törököknek semmi közük nincs hozzá, de hogy ki és miért faragott két lábnyomot észak felé tájolva egy vulkanikus kőbe, azt máig nem tudjuk. Persze mendemondák azok vannak, és úgy szól, hogy annak idején egy őr állt ezen a helyen, és annyit állt egy helyben, hogy belesüllyedt a lábnyoma a talajba. És hogyha már itt vagyunk, akkor muszáj, hogy megemlítsem ezt a kőbevésett feliratot is, ami szintén a török lábnyom közelében a Mátrában található. Newton hitétől mentsen meg az Isten. Tudniillik ugyanis, hogy Newton nem csak az optikával és nem csak a matematikával foglalkozott, hanem nagyon érdekelte a vallás történelme, nagyon érdekelt őt a teológia, és hát volt egy elég merész véleménye a Szent Háromságról, az Atyáról, a Fiúról és a Szentlélekről. Newton azt állította, hogy ez nem is igaz, és hogy az eredeti Bibliában a Szent Háromság nem is létezik. Legalábbis nem abban a formában, ahogy azt ma ismerjük. És Newton ezt a véleményét akkoriban nem hangoztatta. Nem is hangoztathatta, és úgy gondolják, hogy az, aki pár évtizeddel ezelőtt kőbevéste ezt a feliratot a Newton sziklába, ő azt szerette volna ezzel üzenni, hogy a Szent Háromság az létezik. És ezt csak azért mondtam el, mert olvastam már olyan véleményeket, hogy ezzel a Newton hitétől mentsen meg az Isten felirattal, egyes vélemények szerint azt üzente valaki, hogy a gravitáció az nem olyan formában létezik, mint azt ma gondoljuk. És nem akarok jobban belemenni, de tény, hogy a gravitációról még nem tudunk mindent. És lehetnek még felfedezetlen kapuk. Viszont az senkiben ne forduljon meg, hogy a gravitáció az nem létezik. Pláne nem egy ilyen kőbevésett felirat láttán. És hogy jön a témához a gravitáció? Miért is fűztem össze a Newton sziklát, a török lábnyomot, és miért említettem az ágasvári turistaházat? Hát azért, mert a Csörgőjük barlang mélyén található szuperkocka története, és ha csak egy halvány szinten is, de megköveteli ezen helyek ismeretét. Legalábbis elméleti szinten. A képen látható úriember Buda László, és én úgy látom, hogy ő volt az, és a mai napig ő az, aki életben tartja ezt a szuperkocka legendát. A történet nagyon egyszerű, Buda László és csapata 84-ben leereszkednek a Csörgőjük barlangba, mert meg akarnak nézni valamit, egy olyan helyet a barlangban, amit még sosem láttak.
leereszkednek a csörgőjük ezen eldugott részére, majd találnak egy kocka formájú nagy követ. Megnézik, lemérik, a hossza az 8,30, mármint 8 méter 30 centi, a magassága 8,30, szélessége egészen pontosan az is 8,30. Egy szabályos kockáról van szó. Bár utólag hozzáteszik, hogy nem egy kockáról van szó, hanem inkább lehet, hogy egy hasábról, de maradjunk egy kockánál, hogyha már szuperkockáról van szó. A kocka megtalálása után még egy pár óráig körbejárják, megvizsgálják ezt a szuperkockát, amennyire csak lehet és amennyire csak ők tudják, majd legalábbis az elmondásuk szerint 6-7 óra lent tartózkodás után úgy döntenek, hogy oké, mára ennyi elég volt, kezd hideg lenni, kezdünk éhesek lenni, menjünk fel. Majd amikor már majdnem a barlang bejáratánál tartanak, szembe találkoznak egy mentőcsapattal. És Buda László és csapata értetlenkedve áll a mentőcsapat előtt, és azt kérdezik tőlük, hogy ti meg mit kerestek itt? Mi történt, hogy egy egész nagy brigáddal felvonultatok? Majd a mentőcsapat visszakérdez, hogy mi az, hogy mit keresünk itt, Laci bátyám? Hát önöket keressük. De hát miért? 6-7 órája jöttünk le. Nem tűntünk el. Nem. Önök nem 6 órája mentek le, hanem tegnap előtt. És azért indultunk a keresésükre, mert azt hittük, hogy valami nagy baj történt. Buda László és csapata szentül állítja, hogy nem voltak lent többet 6-7 óránál. Több napot lent lenni, éhen, szomjan, a hidegben szinte lehetetlen lett volna, olyan, mintha a kocka mellett lelassult volna az idő. És ez még mindig semmi, ugyanis Buda László elmondása szerint, akik akkoriban 84-ben lent voltak, vagy esetleg később, és akik látták a kockát, ők már nincsenek az élők sorában. És nem lehet tudni, hogy ez tisztán csak a puszta véletlen, de Buda László ebben a kisfilmben, amit a leírásban is megtaláltok, azt mondja, hogy a legtöbb barátom, aki akkor lent volt, ők már nem élnek. Mint azt mondtam, készült egy ilyen 2 részes kisfilm a témáról, és mivel én támogatom az ilyen kezdeményezéseket, kutatásokat és azok filmes formában való megjelenését, ezért itt lesz a leírásban ez a 2 részes kisfilm, amiről még néhány mondatban hamarosan beszélek majd, de előtte foglaljuk össze az eddigi történéseket. Szóval van egy barlangász csapat, akik 84-ben lemennek a kockához, és elmondásuk szerint 6-7 órát töltenek odalent. De a felszínen eközben 2 nap telik el. Ez az egyik ilyen furcsaság, de van még egy, hogy odalent az akkumulátorok teljesen felmondják a szolgálatot. Hiába megy le az ember több elemmel, több lámpával és több pótaksival, azok ugyanúgy lemerülnek. Még akkor is, hogyha azok a táskában vannak. Az akkumulátorok használaton kívül is ugyanazon állapotra jutnak, teljesen lemerülnek. És ami már csak habatortán, hogy a szuperkocka az odalent a barlang mélyén, az elvileg megfordul. De nem ebben a térben, hanem egy másik térben. De ezt ma már sajnos nem tudjuk megnézni, és nem tudjuk igazolni sem ezeket az állításokat, mert a csörgőjük barlang az folyamatosan változik. És igen, van, hogy szűkül, sőt inkább csak szűkül, mert már 84-ben sem volt olyan könnyű megközelíteni a szuperkockát, de ez már szinte lehetetlenné vált. Egyszerűen olyan keskenyek ezek a rések, hogy nincs az a barlangász, aki átférne rajtuk. Ebből kifolyólag, még hogyha akarnánk, se tudnánk megnézni a szuperkockát, mert nem tudunk a közelébe jutni. A barlang az bezárta a kapuit a kíváncsiskodók elől. Ráadásul, hogyha a csörgőjük barlangban szeretnénk méréseket, vizsgálatokat végezni, vagy csak esetleg körbenézni odalent, akkor az sem egy olyan egyszerű menet. A barlang ma már csak engedéllyel látogatható, biztonsági okokból. Az engedélyre több hónapot is várni kell, szóval az, hogy csak valaki oda menjen akár holnap, és megnézze magának ezt a szuperkockát, ezt a hasábot, legyen ez bármi, az teljes mértékben elképzelhetetlen. Egyrészt nem kapná meg az engedélyt, másrészt, hogyha valaki meg is kapná valamilyen csoda folytán, akkor sem jutnak közelebb egy adott ponton túl a barlang szűkössége miatt. Szóval a legendát, a szuperkocka rejtélyét az eddigi történetekből kell felépíteni magunkban. És úgy néz ki, hogy ennél több infót már nem is fogunk megtudni róla, azt kell megednünk, ami van. Viszont ez nagyon kevés. És engedjétek meg, hogy most már akkor rátérjek a személyes gondolataimra is, amiből van ám aztán bőven.
És előre leszögezném, hogy mindazt, amit most mondok majd, azt jól átgondoltam, szóval nem azért gondolom ezt, mert valami elkerült a figyelmem, hanem azért, mert egyszerűen ez a véleményem. Egy kérdés. Tudjátok, hogy hány képet sikerült ez alatt az idő alatt készíteni a szuperkockáról? Elárulom, elvileg 3. De én ezekből a képekből nyers formában egyet sem találtam meg a neten, és elvileg videóanyag is készült róla, de a filmek azok szintén elvesztek. És nem érzitek, hogy ez mennyire abszurd? 84 óta csak 2 képet sikerült készíteni róla. És ez egyik ilyen kép, ez pedig a másik. Ezen kívül pedig már csak ilyen fantáziarajzok készültek, hogy nézhetne ki, vagy hogy nézhetett ki a kocka kb. 1000 éve. De induljunk ki ebből a képből, amelyen talán a legtöbb látható. Ez az a kép, ami a rejtély alapját szolgálja, legalábbis mint bizonyíték a kocka létezésére. És nekem már csak egy kérdésem van. Miért mondanak a barlangászok saját maguknak ellent? Egyszer egy kockáról, egyszer pedig egy hasábról van szó. Mert azt is mondják, hogy a kocka az felfelé vagy lefelé még folytatódhat. De azt már ők sem tudják, és nem is látják. Akkor ezek alapján miért jelentették ki, hogy egy szabályos kocka rejtőzik a csörgőjük mélyén? Miért mondanak ilyet, hogyha ők, akik ott voltak és látták, még ők sem biztosak benne? Valljuk be, hogy ez egy elég bizonytalan alap bármihez. Pláne egy olyan dologhoz, amit nekünk komolyan kellene vennünk, ráadásul el is kellene hinnünk. Miért van az, hogy azóta már számos barlangász körbejárta a csörgőlyukat, akkor, amikor még ugye nem szűkült be teljesen, és fogalmuk sincs, hogy Buda László miről beszél. Semmilyen szuperkockát nem találtak, semmilyen rendellenességet nem tapasztaltak, és a barlangászok, akik felfedezték ugye már a csörgőlyuk minden szegletét, csak azt mondják, hogy nem értik, hogy honnan eredhet ez a legenda, és nem értik, hogy Buda László mit látott, de hogy nincs semmilyen kocka alakú tárgy a barlang mélyén, az is biztos. Azt mondják, hogy mivel egy vulkanikus barlangról van szó, ezért itt, az ilyen barlangokban igenis előfordulnak szabályos alakzatok. Mert ezek a kövek repednek, törnek, és igen, van, hogy szabályosan törnek. Ez egy ilyen kép szintén a csörgőlyukból, és látszik, hogy ez tényleg igaz. Ez is egy olyan rész, mint hogyha ezt egy ember vágta volna ki egy kocka formára, de ez is a természet műve. Az ilyen vulkanikus barlangokban ez normális, ez előfordul. Ahogy megnéztem ezt a 2 részes kis filmet, csak az járt a fejemben, hogy ez a Buda László úgy vesz hülyére mindenkit, ahogy csak lehet. És kicsit emlékeztet az egyik rokonomra, aki elhitet mindenkivel minden szart, csak azért, hogy ő azon szórakozzon, hogy ezt mások elhiszik. és valahogy pont ugyanezt érzem Buda Lászlón is. És hogyha majd esetleg megnézitek ezeket a kis filmeket, akkor szerintem ti is érzitek majd, hogy olyan, mintha egész végig tudná azt, hogy oké, menjünk le, jöjjön az egész stáb, ha kell, mindenkinek megmutatom a képződményt. Igen, szó szerint ezt a szót használja rá, képződmény. Szóval gyertek le, megmutatom nektek, de csak azért, hogy a történetem ne veszítse el a hitelességét. De én magam is tudom, hogy úgysem fogtok látni semmit, mert az a rész már rég bezárult. A kisfilm nézése közben tényleg az volt az érzésem, hogy kedves László, úgy vesz hülyére mindenkit, ahogy csak akar. És én lefogadom, és még mielőtt bárki nekem állna, aláírom, legalábbis merem remélni, hogy egy nagyon képzett szakemberről van szó, de ez inkább volt egy műsor, mint a valóság megközelítése. A kisfilmben vagy 10-szer elhangzik, és most nem túlzok, kb. Percenként a barlangászunk szájából, hogy remélem, hogy nem omlik rátok a barlang, ha-ha-ha, remélem, hogy nem most fog összeszűkülni, és remélem, hogy most nem kell hívni a mentőszolgálatot rátok, mert akkor elég csúfos mentésben lesz részünk, ha-ha-ha, mint hogyha azt akarta volna, hogy egy adott ponton túl még bátorsága se legyen a filmeseknek tovább mennie. Mint hogyha azt akarta volna, hogy ne is nézze meg magának senki ezt a kockát, mert akkor kiderülne, hogy mindvégig, egészen 84-től napjainkig egy olyan mesével letették az embereket, ami tényleg és csak egy legenda. Semmi több. A történet az ugye úgy szól, és ez adja a rejtély erősségét is, hogy egy olyan megdönthetetlen sztorira van felhúzva, hogy azt még hogyha akarnánk sem tudnánk megcáfolni. Idézem. Bementünk egy olyan helyre,
ahol eddig még senki sem járt, és már nem is fog, mert bezárult. De akkoriban ez még járható volt. És mi sem tudtuk akkoriban, hogy merre megyünk, és hogy mit fogunk ott találni. Vagyis a barlangászok azért nem találják ma ezt a szuperkockát, mert oda egy nagyon keskeny bejáraton keresztül vezet az út, ami egyre keskenyebb és keskenyebb. És persze, hogy azóta senki sem látta a szuperkockát, mert lehetetlen oda bemenni. Ez egy olyan erős és hihető alap ennek a rejtének, hogy ezért is maradhatott fenn ilyen sokáig. Ezt nem lehet csak úgy megdönteni, hanem tovább és tovább él. Hiába készült róla film, hiába mentek oda kamerákkal, így sem tudták sem megerősíteni, sem cáfolni a sztorit. És a történet magjával, azzal, hogy azért nem látták a barlangászok, mert ez egy titkos út, és azt rajtunk kívül még senki sem fedezte fel, ezzel szinte bármilyen érvet meg lehet támadni. Így kell egy hihető, bárki számára elképzelhető sztorit felépíteni. A felmerülő kérdések között ott van még az is, hogy hol vannak azok az emberek, akik akkoriban, 84-ben szintén látták a kockát. Az igazság az, hogy Buda László állításait rajta kívül senki sem tudja megerősíteni, sem cáfolni. Nincs rajta kívül senki, aki kamera elé állt volna, és azt mondta volna, hogy én igenis ott voltam Lacival, alátámasztom, hogy Laciék 2 napot voltak odalent, vagy például a mentőszolgálat valamelyik tagja előállhatott volna, hogy igen, mi voltunk ott aznap, mint mentőcsapat, és tényleg 2 napot voltak odalent a barlangászok. De semmi ilyennel nem találkoztam. Ja, és ugye mondtam, hogy a csapat nem csak egy emberből állt. Többen is látták a kockát, de hát, és mint azt Buda László is mondja a kisfilmben, rajta kívül, akik akkoriban lent voltak, mára nagy részük nem él. Miért nem tudjuk azt, hogy ezek a barátok miben haltak meg? Mikor haltak meg? Hány évesek voltak? Mi van a még élő barátokkal? Ők miért nem szólalnak meg, hogy igen, minden, amit Laci mond, az így történt? Miért teszünk úgy, mintha Buda László lenne az egyszemélyes csapat, aki mindenki nevében beszél, hitelesen beszél? Miért hiszünk el mindent ebből az egészből, bizonyítékok nélkül? Egy ember elmondott valamit, elénk dugott egy amúgy normális barlangi fotót, és minden szavát elhisszük. Ha egy mondatban össze kellene foglalnom mindezt, akkor valahogy úgy tudnám megfogalmazni, hogy Buda László egetrengető dolgokat próbál meg kis szavakkal igazolni. Miért nem tudunk és miért nem látunk a történeten kívül többet? Mondjuk a barlangásznaplót, a jegyzőkönyvbe vett mentőcsapat kivonulását, a többi barlangász megerősítését, és tényleg miért hiszünk el mindent egyetlen egy embernek? Ami talán valóban igaz a sztoriban az, hogy a barlang belsejében az iránytű tényleg megbolondulhatott, ugyanis a vulkanikus kőzetekben elég sok vas van, ami tényleg megbolondíthatja az iránytűt, és ezt már több barlangász is megerősítette. De azt, hogy a barlangban bármilyen kockaformájú, hasába alakú szuperkocka lenne, azt Buda Lászlón kívül senki sem tudja sem megerősíteni, sem megcáfolni. Sőt, még messzebbre megyek, már Buda László sem tudja igazolni a szavait, ő is már csak azt tudja mondani, hogy ha elhiszed, ha nem, ez már bizony így volt. Arról sem tudunk semmit, hogyha ezt valóban így tapasztalták, még annó 84-ben, akkor miért nem mentek vissza, mondjuk 1 évvel később? Akkor, amikor még ugye járható volt a barlang. Mert ez lenne a logikus. Többször is lemegyünk, többször is megnézzük, lefényképezzük, mert ha egyszer sikerült lefényképezni, akkor többször is sikerülnie kell, de nem. Ez történt, itt van 1-2 kép, több nincs. Vagyis volt, de elveszett, de ez már bizony így volt. Nem hiszed? Hát, más már nem tudsz megkérdezni, de itt vagyok én, aki azt mondom, hogy így volt. És félreértés ne essék. Én Buda Lászlót a kisfilm alapján, és így elemeztem, és olvastam 1-2 írását is, egy okos embernek tartom. Pont ezért gondolom azt, hogy volt esze kifundálni egy ilyen kis mesét, egy megdönthetetlen mesét, és abban sem vagyok biztos, hogy ezen kis film után, amikor hazaért, nem fulladt meg a röhögő görstől, hogy mennyire sikerült hülyére venni egy egész stábot.
akiket bármikor lehet barlangász viccekkel ijeszgetni, mert nincsenek már így is beszarva, és akinek mondhatok bármit, úgyis elhiszik. Az ő szemükben én továbbra is hiteles maradok, és mindenki szemébe hiteles maradok, mert hát én megpróbáltam megmutatni a szuperkockát, arról én már nem tehettek, hogy beszűkültek a járatok. Hát nem. Arról tényleg nem tehet senki, hogy beszűkültek a járatok. Viszont azok a járatok már jóval ezelőtt beszűkültek, mielőtt a stáb engedélyt kért volna a barlangban való forgatásra. És nem mondja azt nekem senki, hogy Buda László barlangász úgy ment a helyszínre, hogy én most akkor megmutatom a nagyvilágnak a szuperkockát. Lemászunk és megmutatjuk mindenkinek. Szerintem pontosan tudta, hogy a nap és a film az úgysem zárul majd sikerekkel. Amivel viszont még a szakértők is egyetértenek, hogy a barlang régebben, a csörgőlyuk az 1900-as években még sokkal, de sokkal járhatóbb volt. Ezt úgy értem, hogy voltak, akik itt bujkáltak, vagy akiket itt bújtattak. Mert itt biztos, hogy senki nem talált rájuk. Ami viszont már csak legenda, és nem lehet tudni, hogy mennyi valóságtartalma van, de elvileg van egy nagy tó a csörgőlyuk mélyén, ahol akár még hajókázni is lehetett. De a járatok már úgy összeszorultak, hogy szinte megközelíthetetlen, és valószínű, hogy innen ered a csörgőlyuk kifejezés, a neve, mert a bejárattól nem messze, bent a csörgőlyukban vízcsobogás hallható, szóval van víz valahol, mert hallani, hogy csobog, de a hangforrását még nem sikerült megtalálni. És még annyit, hogy a barlangot amúgy nem nagyon látogatja amúgy úgy nagyon senki, mert szűk, nincs benne semmi látnivaló, több hónapig tart az engedély csak a látogatáshoz, csak a bejutáshoz, így tökéletes hely arra, hogy az ilyen legendák szányra kapjanak, és terjedjenek, amit csak lehet. Mert megcáfolni úgysem tudja ezt senki. És nem azért nem foglalkozik senki a témával, mert ez egy szuper titkos dolog, és senki nem akar vele foglalkozni, hanem mert egyrészt nem éri meg, másrészt áldoznál-e több milliárdot arra, és képzel csak magad a döntéshozók helyébe. Áldoznál-e több milliárdot arra, ha csak az előbb elmondottakból kellene kiindulnod, és Buda László történetéből. Ha igen erre a kérésre a válaszod, akkor nyugodtan lehet pénzt küldeni az illetékeseknek, szerintem nagyon örülni fognak neki, viszont hogyha nem, akkor nem szabad, hogy felmerüljön benned az a kérdés, hogy miért nem foglalkozik senki a témával. Egyébként én azt egy picit sem gondolom, hogy ezek a barlangászok két napot töltöttek odalent a barlangokban. Szerintem vannak olyan tapasztaltak, hogy ne veszítsék el az időérzéküket. Ott éjszaka tényleg sokkal hidegebb van, nem hiszem, hogy nem vették volna észre. Ráadásul az emberi természet is jelez egy idő után, hogy ha-hó aludni kellene, ha-hó éhesek vagyunk. Még az iránytű megbolondulását is elhiszem. De a többit már nem. Nem is tudom, hogy mit lehetne még hozzáfűznöm ez a témához. A lejvonalakról azért nem beszéltem, mert ennél a témánál szinte nem láttam értelmét, majd talán egy másik videóban. Nyugodtan nézzétek meg ezt a kétrészes kis filmet, itt lesz a leírásban. Ez a videó gyakorlatilag ezen kisfilmek reakciója, utószele. Én mindig is támogattam ezeket a próbálkozásokat, jó látni, hogy vannak még akik foglalkoznak a magyar ügyekkel, és megpróbálnak utána járni ezeknek a hihetetlen sztoriknak. Nekik hála mi is véleményt formálhatunk. Hozzáteszem, hogy én nagyon szenvedősen néztem végig ezt a két részt, sőt volt, amikor nagyon jókat szórakoztam rajta, de ezt már mindenki döntse el saját maga. Ha lehetne, akkor együtt néznénk meg ezt a kétrészes kis filmet egy reakcióban. Nagyon szívesen lereagálnám, de mert egyes részeknél kész kabaré, de ez csak az én személyes véleményem. Én elmondtam, amit lehet, ennél többet már szerintem felesleges. Lehet, hogy egyébként egy kicsit nyersre sikerült ez a videó, de nem akarok magyarázkodni. Ez az én véleményem. Szóval köszönöm szépen a figyelmeteket, köszönöm szépen, hogy meghallgattatok, további szép estét, napot mindenkinek. A következő videóban találkozunk. Sziasztok!